A térségben szakmailag jelentős szerepet játszó sportszervezetekkel kötött együttműködési megállapodást a Neumann János Egyetem. Nagyobb sebességfokozatra kapcsol Kecskemét a személygépkocsi forgalom csökkentése érdekében. Immár hivatalos 2024-ben is lesz Kecskeméti tavaszi fesztivál. Jó estét kívánok! Önök a híres híreket látják 19 órakor. 13 sportszervezettel kötött együttműködési megállapodást a Neumann János Egyetem. Az együttműködés célja a hallgatói létszám bővítése és a már meglévő hallgatók számára az egészséges életvitel lehetőségének biztosítása. 13 Kecskemét térségében működő sportszervezet és a Neumann János Egyetem oktatói munkatársai gyűltek ma délután össze a kampuszon. Az épület első emeletén került sor az egyetem sportszakmai együttműködési megállapodásainak ünnepélyes aláírására. A résztvevő sportegyesületek utánpótlás szintéren kiemelkedő munkát végeznek, viszont az érettségi utáni időszak vízválasztónak mutatkozik, mondta el Járdi Ádám, a Neumann János Egyetem sportközpontjának vezetője. Azt tapasztalhatjuk, hogy küzdenek ezek az egyesületek azzal, hogy nem tudják megtartani ezeket a sportolókat. Az egyetem célja az értelemszerűen az, hogy régiós szinten betöltsön egy vezetőszerepet, és a sport területén is minél jobban megtartani akár Kecskeméten, a városnak, akár a sportegyesületeknek ezeket a kiemelkedő sportolókat. Az eseményen dr. Fülöp Tamás, az egyetem rektora, kiemelte, úgy tűnik, hogy a mai nap a szövetségek napja, hiszen délelőtt az Azeri Állami Egyetemmel, nem sokkal korábban pedig a Kiskunhalasi Szakképzési Centrummal írtak alá együttműködési megállapodást. Végre a sport esetében is bekövetkezett egy sorozatnyi fontos pillanat. Ráadásul egyszerre, egy helyen ennyi megállapodás aláírására még nem volt példa az egyetem életében, hangsúlyozta a rektor. Jánosi István, sportügyekért felelős tanácsnok elmondta, az egyetem és jogelődjei évtizedek óta részesei a kecskeméti sportéletnek, sőt az utóbbi években elképzelhetetlen a felsőoktatási intézmény nélkül. Tervezhetőség és kiszámíthatóság jegyében is szeretnénk előrelépni, hiszen a mai együttműködési megállapodásokat 2028. júniusáig kötjük meg a sportegyesületekkel, így igazából ténylegesen elmondható, hogy lehet a Neumann János Egyetemmel, lehet Kecskeméttel tervezni a sportolóknak is. A köszöntők és az ünnepélyes aláírások után Járdi Ádám bemutatta az egyetemi sportfejlesztési stratégiát, a rendezvény befejező részében pedig ismét ünneplésé volt a főszerep. Pár év óta először tudott sportösztöndíjat biztosítani az egyetem a hallgatóknak, így ma délután a kiváló eredményeket elért sportolókat is köszöntötte az egyetem vezetése. Újabb szakképzési centrummal írt alá ma délután együttműködési megállapodást a Neumann János Egyetem. A Kiskunhalasi Szakképzési Centrummal kezdetben a Kiskunfélegyházi Közgazdasági Technikumon keresztül, később pedig az informatikai és gépészeti ágazaton keresztül is szorosabbra fűzik a kapcsolatot. A kecskeméti, a szegedi és a bajai szakképzési centrum után most már a Kiskunhalasi Központtal is folytatódhat a közös munka, a vármegye oktatásának megerősítése. Dr. Fülöp Tamás, a Neumann János Egyetem rektora a kampusz épületében ma délután megtartott ünnepélyes rendezvényen elmondta, fontos feltérképezni, hogyan tudja beszámítani az egyetem kreditek formájában azokat a gyakorlati képzéseket, amelyeket a szakképzésben kapnak a diákok, majd hozzátette, országos szinten is egyedülálló az egyetem partnerségi rendszere. Pap Gyula, a Kiskunhalasi Szakképzési Centrum főigazgatója elmondta, 6 különböző járást fednek le, és több mint 3000 tanulójuk van 5 intézményben. Elsőként a Kiskunfélegyházi Technikumban tudtak az egyetemi kreditrendszerbe becsatornázható okleveles technikusi képzést elindítani, később viszont Kiskunhalason, Kiskörösön és Kiskunfélegyházán is minimum 2-2, de inkább 3 ágazatban szeretnének ilyen képzést szervezni. Végül Tasi Judit, a Kiskunfélegyházi Közgazdasági Technikum igazgatója elmondta, bízik benne, hogy olyan tartalmas együttműködésre kapnak lehetőséget, ami segít, hogy a jövőben minél többen tudják az egyetemet választani, hogy utána ebben a térségben, régióban tudjanak elhelyezkedni. Több bizottság napirendjén is szerepel a helyi tömegközlekedés díjainak radikális csökkentése Kecskeméten. Ezek között a legjelentősebb, hogy havi 100 forintért vehetnek bérletet majd a nyugdíjasok, illetve diákok, de a munkába járás segítő dolgozói bérletek ára is drasztikusan csökken.
sőt még idén Homokbányán megépül a megyeszékhely első P+R parkolója, az ott váltott jegyekkel pedig ingyenes lesz a helyi buszok használata. Minden eddiginél nagyobb lépést tesz Kecskemét önkormányzata annak érdekében, hogy minél több személygépkocsi használót tereljen a helyi tömegközlekedés használata felé. A szakbizottságok asztalán fekvő előterjesztés szerint a város klímastratégiájának megfelelően radikálisan csökkennek a havi buszbérletek árai áprilistól. A havi dolgozói bérlet ára 7700-ról 5000 forintra csökken, Kecskemét kártyával pedig az eddigi 6700 helyett 3500 forintot kell fizetni. A tanulói, illetve nyugdíjas bérletekhez pedig jelképes összegért havi 100 forintért lehet majd hozzájutni, a menetjegyek ára nem fog változni. Annak érdekében, hogy minél több személygépkocsi tulajdonos tegye le járművét a munkába járás során, még ebben az évben megépül Kecskemét első P+R parkolója Homokbánya közelében, a Kadafalvi úton a Burger King közelében. A Ballószög, Helvécia és Kadafalva felől érkező autók fogadására 100-120 férőhelyes, ingyenesen használható terület áll majd rendelkezésre. A zúzott kövel borított várakozó helyen hagyott gépkocsik parkolójegye ingyenes buszjegyként használható majd. Az előterjesztést a Városüzemeltetés és Fejlesztési, továbbá a Környezetvédelmi Bizottság is ellenszavazat nélkül támogatta, és ezt javasolják a közgyűlésnek is. Csaknem 10 millió forintot fordít Kecskemét városa idén környezetvédelmi programok támogatására az önkormányzati környezetvédelmi alapforrásaiból. Az összeg felosztásáról mai ülésén döntött a közgyűlés környezetvédelmi, városrendezési és agrárbizottsága. A legnagyobb összeggel 4 millió forinttal a minden év szeptember közepén megrendezett Európai Mobilitási Hét programjait támogatja az önkormányzat. Kecskemét városa több mint egy évtizedes hagyomány szerint támogatja a Környezetvédelem Jeles Napjai nevű rendezvénysorozatot, amelyre a 2024-es évben 2,5 millió forintnyi forrás biztosítanak a környezetvédelmi alapból. Az idei események közé tartozik az április 19-ére tervezett földnapi játszóház és szakmai nap, a május 17-ére tervezett méhek világnapjához kapcsolódó virágültetés, valamint a diákok részére meghirdetett környezetvédelmi alkotópályázat. További bő 2 millió forinttal támogatnak eseti, környezetvédelmi szemléletformáló akciókat, végül mintegy 700 ezer forint értékben finanszírozzák a helyi védett természeti értékek kezelési tervének felülvizsgálatát, pontosabban annak idei évre átnyúlt utolsó etapját. Utóbbiről részletesebben a híres.hu oldalon megjelent cikkünkben olvashatnak. Biztossá vált, hogy idén is megrendezik a Kecskeméti Tavaszi Fesztivált, miután mai ülésén a Közgyűlés Értékmegőrzési Bizottsága elfogadta annak hivatalos programját és költségvetését. Az önkormányzat 17 millió forintot biztosít a március 14-e és április 14-e között zajló kulturális rendezvénysorozatra. Immár hivatalos, hogy 2024-ben is lesz Kecskeméti Tavaszi Fesztivál. Ma délelőtt a Közgyűlési Értékmegőrző Bizottsága egyhangúan megszavazta az eseménysorozat költségvetését, és annak teljes programja is hivatalossá vált a döntés által. Az önkormányzat 17 millió forinttal járul hozzá a fesztivál megvalósulásához, amely március 14-től április 14-ig tart majd. A fesztivál egy hónapja alatt számos helyszínen több mint 50 esemény várja az érdeklődőket, nem múlik el majd nap valamilyen program lehetőség nélkül. A kulturális kavalkád első számú központja a Híres Agóra lesz, amely 24 eseménynek ad majd otthont, ahogy kiemelt helyszín lesz a Katona József könyvtár is 9 rendezvénnyel, de ezeken kívül is számos helyszín intézmény várja majd a látogatókat a fesztivál eseményeivel, többek között a Katona József Múzeum és a Kodály Zoltán Zenepedagógiai Intézet is. Az Értékmegőrzési Bizottság mai ülésén elfogadta a közreműködői megállapodások megkötését a Cirókabáb Színházzal és a Kecskeméti Katona József Nemzeti Színházzal is. Az elmúlt évek sikerei után a Városi Civil Kerekasztal idén is megrendezte a civil szervezetek nagyszabású bemutatkozását. A Kecskemét is kiállítja című Városi Kulturális Gálaestet harmadik alkalommal szervezték meg a Híres Agórában. A díszvendégi felkérést Szilágyi Áron doromművész,
A Kecskeméti Fesztivál kórus, valamint Csík János és a Mezzó is elfogadta. Gyertek ide, fiatalok, tessék beállni, 8 esztendő nem a világ lehet próbálni. Tegnap este a Kecskemét is kiállítja című népdal Kovács János nótaénekes előadásában csendült fel az azonos című kulturális gálaest nyitányaként. A Városi Civil Kerekasztal rendezvényének idén is a Hírös Agóra Színház terme adott otthont, ami kis hiány megtelt, hiszen színvonalas ének és zeneszámokat, táncművészeti produkciókat láthatott a közönség a helyi amatőr művészeket felvonultató gálán. Az est nézőit és főleg a fellépőit, szervezőit Szemereiné Pataki Klaudia polgármester köszöntött. Büszke vagyok arra, hogy Kodály és Katona szülővárosa ma is számos lehetőséget biztosít különféle művészeti ágakban tevékeny alkotóknak. Elképeszt, milyen sokan foglalkoznak a szabadidejükben a művészettel. Nem csak alkotnak, de fejlesztik és képzik is magukat. A több mint 100 szervezetet összefogó Városi Civil Kerekasztal tehát lehetőséget biztosított a legjobb kecskeméti együttesek és előadók részére a bemutatkozásra. A résztvevők köre a fiataloktól a nyugdíjas korosztályig terjedt, így többek között Balog Brigit, a Bolyai János Gimnázium nagy sikert arató musical csoportját, a Híros Barack Virágtánc csoportot és Kovács János magyar nóta énekest is láthatták a nézők. A helyi amatőr művészeket, együtteseket és előadókat bemutató Városi Kulturális Gálaestről bővebb összeállítást láthatnak mai kiemelő magazinunkban. Két egyenként 14 fős csoportszobával, valamint a kapcsolódó előtérrel, öltözővel, mosdóval és egyéb kiszolgáló helyiségekkel bővült a nagykőrösi bölcsőde. A bővítés mellett átalakították többek között a már meglévő épületrészt is. A projektnek köszönhetően 8 új munkahely is létesült, a bölcsődei dolgozók 2 nap múlva kezdik a munkát. A beruházást ma ünnepélyes keretek között adták át. Mostantól 72 helyett 100 gyermeket képes fogadni Nagykőrös városi bölcsödéje. Az intézmény 2 csoportszobával bővült, a magyar kormány és az Európai Unió közel 298 millió forintjának köszönhetően. A beruházásra azért van szükség, mivel megnőtt az igény a több férőhelyre a lakosság szám növekedése, valamint az új munkahelyek megteremtése miatt. Új teraszrészt, füvesített kert, játszóudvar, kerítés a került kialakításra, mintegy 1480 négyzetméter nagyságú területen. Maga a bölcsöde is 6 parkolóhelyjel bővült, mert szükség volt annak az elkészítéséhez. Az épület 230 négyzetméter bruttó, a hasznos terület 200 négyzetméteres. Minden gyermekre 3 négyzetméter jut, és így durván 250 négyzetméteres csoportszoba kerül kialakításra. A bővítés mellett részlegesen korszerűsítették a meglévő épületrészt, valamint gépészetileg is megújult. Ennek eredményeként elvégezték a szakemberek a hőszivattyús fűtési rendszer és az elektromos rendszer átalakítását. Hővisszanyerővel üzemeltetett szellőzés és légtechnikát, tűzjelzést és villámvédelmet kapott az épület, csökkentve ezzel a bölcsöde hőveszteségét és energiaigényét. Még a játszóeszközök beszerzése február-márciusi hónapban megtörténik, ahogy az idő engedi, az is el fog készülni, a füvesítés, parkosítás is. Padokkal épített, egybeépített asztal, fedett homokozó, játszóvár, csúszdatorony, mini fészekhinta, delfines rugós játék és rugós póni is kerül majd kihelyezésre. A projektnek köszönhetően 8 új munkahely is létesült. A bölcsődei dolgozók 2 nap múlva kezdik a munkát. A kivitelezést a Gomép Kft. Végezte. A szakemberek rövid idő alatt, 5,5 hónap alatt hajtották végre a munkálatokat. Farsangi kreatív családi napot tartottak szombaton a Cifra palotában. A gyermekek és szüleik elkészíthették saját velencei stílusú állarcukat, melyeket hordani is lehet. Nagy gondossággal kerültek fel a díszek ezekre az állarcokra szombaton a Cifra palotában. A Farsangi Kreatív Családi Napon a mindenki által ismert velencei stílusú maszkokat készíthettek a gyerekek. Egyikük olyan büszke volt a művére, hogy még nekünk is megmutatta. Tollakkal csináltam a tetejét, ilyen kék kis darabokkal.
A gyermekek és a szüleik többféle állarcból válogathattak. Ezeket flitterekkel, gyöngyökkel, tollakkal, sújtás jellegű szalagokkal, valamint csillogós arany-ezüst filztollakkal lehetett díszíteni. Velencei stílusú állarcot lehet készíteni, abból kiindulva, hogy már valamikor Mátyás király udvarában is tartottak ilyen maszkabálokat, és hát nyilvánvaló, hogy ők nem ezeket az olcsó maszkokat készítették, nem feketével kenték korommal az arcukat, hanem már ilyen elegánsabb, drágább anyagból készült maszkokat készítettek maguknak. És természetesen Olaszországból, Velencéből hozták ennek az eredeti prototípusát. A cifrapalotában már bevett szokás, hogy a jeles napokhoz, időszakokhoz kapcsolódnak egy-egy programmal. Így került terítékre szombaton a farsang, melyen több visszajáró vendég is részt vett. Baglyos, sündisznós, lovacskás, nyuszis, egeres és zsiráfos állarcot is lehetett készíteni a kecskeméti vadaskertben. Kedvenc állatkertünk a múlt hétvégén farsangolt, ezért több izgalmas, kreatív programot szervezett a családok számára. Szombaton közel 1000-en érkeztek a parkba, ahol arcfestéssel várták a vendégeket, vasárnap pedig a saját maszkjainkat vihettük haza. Mindkét nap látványetetéseket szerveztek, délelőtt az ormányos medvékről, a rézuszmakákokról, a dánszarvasokról és a mindennapos csacsiról tudhattunk meg érdekességeket. Délután pedig az ázsiai törpevidrák, a lámák, a pónik és a kapucinus majmok várják az ételt és a látogatók nyüzsgését. Most pedig nézzük a mai nap legfőbb híreit még egyszer, röviden. A térség sportszervezeteivel kötött együttműködési megállapodást a Neumann János Egyetem. Az együttműködés célja a hallgatói létszám bővítése és a már meglévő hallgatók számára az egészséges életvitel lehetőségének biztosítása. Több bizottság napirendjén is szerepel a helyi tömegközlekedés díjainak radikális csökkentése Kecskeméten. Legjelentősebb, hogy havi 100 forintért vehetnek bérletet majd a nyugdíjasok és a diákok, de a dolgozói bérletek ára is csökken. Csak nem 10 millió forintot fordít Kecskemét városa idén környezetvédelmi programok támogatására az önkormányzati környezetvédelmi alapforrásaiból. Az összeg felosztásáról ma döntött a közgyűlés környezetvédelmi városrendezési és agrárbizottsága. Idén is lesz Kecskeméti tavaszi fesztivál, március 14-től április 14-ig tart majd. Számos helyszínen több mint 50 esemény várja majd az érdeklődőket. Az önkormányzat 17 millió forintot biztosít a rendezvénysorozatra. Önök a hírös híreket a Kecskeméti televízió híradóját látták. Hamarosan kezdődik a kiemelő. Mai magazinunkban elsőként a Neumann János Egyetem és a Kecskeméti Szakképzési Centrum együttműködése kapcsán láthatnak beszélgetést Ignác Bence főigazgatóval és Halcman Szilvia beiskolázási igazgatóval. Ezt követően hosszabb összeállítást láthatnak a tegnap esti Kecskemét is kiállítja kulturális gáláról. Magazinunk végén pedig megmutatjuk, hogyan telt a farsangi hétvége a vadaskertben. Olvassák és nézzék hírpontálunkat a cím híres.hu. A híres híreket 20 óra 45 perckor, 22 óra 30 perckor, éjszaka a képújság idejében 2 óránként, valamint reggel 7 és 9 órakor ismételjük meg. A kecskeméti tv.hu weboldalon pedig bármikor ismét megtekinthetik. Friss hírekkel legközelebb holnap este 7 órakor várjuk Önöket, köszönjük megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! Szerdán általában gomoly felhős napos időre számíthatunk, csapadék nem lesz. Többnyire mérsékelt marad a légmozgás, hajnalban mínusz 3 fok körül várható a hőmérséklet, kora délután 10 fokig melegszik fel a levegő. Csütörtökön kissé felhős napos szeles idő várható, csapadék nem valószínű. A legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet mínusz 4 fok körül alakul, a legmagasabb nappali hőmérséklet 11-12 fok körül várható.
Pénteken közepesen felhős lesz az ég, csapadék nem valószínű, többnyire mérsékelt marad a légmozgás. A hajnali -3 fokról 12 fokig emelkedik a hőmérséklet.